szemben. A család a kezébe van. Ha ezt megfogod, meg csúszik a kezed. Ennyivel nem De a bűnödet szífi? Nem, hát még akaróztál valamelyik napot. Az egy másik dolog. Másik dolog. Jóféle fű. Az csak azért. Na csináld, csináld! Csináld, csináld! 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 Nem olyan fájdalmas, de kiszerül le. Alul is, mindenfele! A gatyád alatt is. A család tett be. A Hónod alját is. családos ember. Családos ember. Az igen. Hasadat is, nincs ott. Hasadat is mindenfele. Egy harci fejtő. Ha, most egy ordítás. Most adnál papinak. Csináld, csináld, csináld. Hónod alját is, mindenfele. Hogyne. Ez jó a reumáknak. Csináld egy ordítást. Csináld. Elrepül a kezed, te. Látod, legyen még recseket. Most már nem recsek. No, karatéz most. Most jön karat, dobd el. Dobd el. Az a csalántos. Csalántos. Dobd el. Csime. Most csináld van, mostán erős. Üsd a kutyát. Ne üsse le. Most adja ki a családot. Üsd a kutyát, az mondja gyerek. Köszönjük szépen!